Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Akkor folytassuk a Watch Dogs Legion-t. Nem emlékszem már, hogy az előző rész végén hol tartottunk, de majd mindjárt kiderül. Azt hiszem, hogy a 404-es küldetés sorozatot csináltuk végig, ha jól emlékszem. És azt hiszem, hogy újba nem kezdtünk már bele. De majd mindjárt kiderül. Ja, igen, és ilyen nagyon szép brit egyenruhát szereztünk magunknak. Ez itt micsoda? Van egy új küldetés. Igen, az a Kronoszos, az egy meleg küldetés, ha minden igaz. Minden nézzük, mik vannak. Igen, ugye itt 3 ilyen kronoszos tárolót kell megsemmisíteni, ha jól emlékszem. Ezeket meg még nem tudom, hogy hol vannak. Nézzük akkor az albionos küldetéseket. Ez az albionos capture, ezt még nem kezdtük el, ez ugye most ez új egyenlőre. I hate putting Mary Kelly on the back burner while she continues to destroy them. Igen, na nézzük merre van. Oké. Ja, akkor vissza kell mennünk. Jó, akkor vissza még a kocsmába. Gyors utazással. Hát a kocsmában is volt valami felkiáltójel, úgyhogy itt is lesz valami új küldetés. Ja, itt vannak benne. Nem tudom, hogy ezek micsodák. Beszélgessünk velük. Ezek is biztos valami... Between my work with 404 and tracking down Sky Larson's new on-map nightmares, I thought I could do with a new workspace. I could do with your help as well. I just clocked a hit and run by a black cab. Happened a while ago, but the news ain't picking up on it. What's that got to do with me? Igen, ezt most nem hallgatjuk végig. Igen, ez is egy küldetés, meg gondolom neki is lesz egy új küldetése. Ready for more police work? I was able to intercept a Clan Kelly laptop. It's full of Clan Kelly accounting data. Substantial amounts have been diverted to an unrelated account. Majd a laptopot, vagy hogy hát meg kell hackelni. Rendőrségen. Itt viszont nekünk lett valami új. Ugye találtunk pár új maszkot. Ez tetszik, ez lesz. There's one other computer connected to the same network. It's at the old canal warehouse. Na jó, nézzük. Hát ezt is felszedjük. Na nézzük, mi a fő küldetés. Ez Albionnak Let's talk about Albion PMC, the only British organisation to successfully oppress more of the developing world than the British government, led by Nigel Cass, a man the partisan media calls a charismatic visionary, and Amnesty International calls a war criminal. Albion was given the key to the city to re-establish order following the bombings. The timing of that is rather convenient. It is. So that's 2 reasons why we need to find an angle on Cass. We've found one. His name, Hamish Balaji. Born in London, Balaji was a recipient of the Cass Foundation Technical Scholarship at 14, which included a mentorship with Cass himself. At 16, Balaji designed Cass's first drone fleet. Fun fact, Cass delayed the launch by a week so it would land on Balaji's birthday. Cass sounds like Balaji's second dad. Why would he help us? They had a falling out after an incident in the Niger Delta 3 years ago. A buried human rights investigation accuses Cass of ordering a drone fleet to wipe out a village protesting the construction of a pipeline, but the drones malfunctioned before they could. Balaji is named as the likely saboteur. Yeah. He's been on the run ever since, but now tracking data shows he's reappeared in London. Shit, he's looking for redemption like with the protesters. This guy designed Cass's drone fleet. I think he's trying to disarm Albion.
He covers his tracks well, but that's a good guess. Unfortunately, according to this Albion intelligence report intercepted by our friend Caitlin Lau, Cass knows Bilardi's in London as well. So, that's the op. Make contact with Bilardi before Albion finds him. Then convince him we have a mutual enemy in Cass. So this guy's our best chance to stop Albion and clear our names. And the largest... Okay. It took some doing, but I've narrowed down the area where we're most likely to find Hamish Bilardi. I've pushed the coordinates to your optic. Jó, de először még ki kell mennünk, majd utána ráérek megnézni az optikot. Mindjárt megnézzük, hogy hol van. Talán nincs olyan túl messze. Nem azt akarom. Hey, Softy. You must be rubbing off on me, because I just wanted to say you did good back there. I'm glad to know I can trust you lot. You're free to use the 404 hubs and complete contracts. De elég messze van. Na de nézzük, hogy mégis hol van az a nagyon messze. Aha, fönt. Viszont ott akkor van egy Kronoszos is. Azt is mindjárt megcsináljuk. És akkor ide még gyors utazással, amikor egymás mellett 2 van. Nem értem. De akkor megcsináljuk mindjárt Kronoszost is, és utána megyünk csak a főküldetéssel, ma úgyis arra járunk. Hát te ki vagy? Neki egy kalapácsa. Te ki vagy? Na, mi ez a... AI giant Broker Tech announced today that they are cancelling Daybreak, the neural mapping technology designed to allow people to live forever. A spokesperson for the company told press the decision to shutter the project was made out of respect for the memory of their founder, the late Sky Larson. What the company has in store following the death of their illustrious leader remains to be seen. Na, hol van már? Ez a K, ez a... Talán kell is? Talán. Nem biztos. Nem tudom. Na mindegy. Mindjárt kiderül. Na, ezeket tényleg már tudom irányítani. Itt van egy. Nincs itt. Hol van? Most ide miért nem tudok fölmenni? Ugorj már föl. Na mindegy, akartam mondani, hogy tudunk pénzt szerezni. De akkor mégse. Na nekünk is ide kell bemenni. De ám. Aha, az ott egy robbanós. Mindjárt megpróbáljuk majd úgy, hogy azt a... Na nézzük. Ezt ide szépen ráejtjük. Bocsi. És itt van még egy ilyen robbanós is. Oké, na ez megvan. Igen, ott van egy ilyen mesterlövész, szerű valami. Oké, ő meghalt. Na, merre tovább?
Valahogy oda át kéne mennünk. Hol lehet az a cucc? Fönn? Ez mi? Nem, ez nem az. Na, talán itt fönn. Ezt itt most mi kinyitjuk. De így legalább tudok majd menni. És akkor őt el kéne intézni valahogy halkan. Ha, minden jól megy. Itt a nagy lehetőség. Meg is van. Fuck is he by? Na igen, és nekem itt most mit kell szétvernem? Jó, azt letöltjük, az oké. Na, ez egyszer pip. Ezt itt leütjük. Oké, ez is megvan. Igen, na és akkor... És akkor nekünk most... Szerintem nem ide kellett volna jönni. Na mindegy. Nem emlékszem, hogy ezt a drónt is tudjuk. Nem tudjuk hackelni. Na de hol az Istenben van az, ami nekünk kell. Jaj, ne! Igen. Nézzünk körbe a propókkal. Na. Bele is lehet takedown-olni. Csak valahogy fel kell jutni. Őt elintézzük a pókkal. Nem jó, nem jó, nem jó, nem jó. Így jó lesz. Think I heard something. Mégse lett jó. Mégsem lett jó. Na mindegy, akkor... Clear. Moving along. Oké, egy megvan. De jó. Na. Ez így nem lesz olyan jó. Aha, itt jönnek. Nem, ezek menekülnek.
Jó, így erre nem jó. Jó, egy kiiktatva. Kész. Oké, még egy kiiktatva. Meg ki az Isten vagy. És téged kihívott. És téged? Na, nézd ki. Oké, még egy megvan. Oké, még egy megvan. Dögölj már meg. Igen, még egy megvan. Na, akkor. Igen, egy meg. Még egy megvan. És akkor maradt egy utolsó. Persze kifagytam. Hagyd meg. Na, visszaváltunk erre. Szedünk jó sok töltényt. Oké. Na most, ha már elszórakoztunk velük ilyen sokat, most meg kéne keresni, hogy mi az, amit nekünk itt csinálni kell. Látom, hogy van valami. Hello, Mrs. Kelly? This is Mr. Forster, curator at London Museum. Yes, we spoke previously about the artifacts your team has found on the Finsbury grounds. The board has deliberated, and we've decided to accept your offer of protecting the artifacts for us in exchange of a monthly fee from the museum. Na, de... Na, nekünk ez kell. Aha, hogy azt kell akkor szétverni. Igen. Jó, hogy ez mindjárt egy helyen van. Aha. Azt hittem, hogy ez volt... Tehát drogozott, vagy mit csinál? Igen, és egy ilyen dobozt láttam még valahol itt fent. Na és hogyha ez megvan, akkor elméletileg meg is van ez a küldetés. That's the lock. That'll make the streets marginally cleaner. Get out of there. Igen, ki kell mennünk a területről, az oké. Az mindjárt meg is van. És akkor megyünk tovább ide. Well, the supply is taken care of, but the supply line is still functional. I can help with that. Clan Kelly gets their Kronos X out of Cairo through a broker, Abby Tran. I found out through an informant that she accompanied the latest shipment. Then we might be able to find her at the shipyard. We need to keep that rubbish off the streets. Ha minden igaz. Igen, ez itt van valahol, nem. Vagyis hát ott túl. This is the shipyard where Clan Kelly received the Kronos X. Time to find Abby Tran and make sure she doesn't broker any more deals. I've looked into this drug. It was developed for the military. Hol kell menni? Low doses, it heightens reflex. Most mi? Nem, én ezt akarom csinálni tovább. Lowers response times, turns soldiers into killing machines. Sounds like Clan Kelly wasn't going to put it all on the streets.
Maybe use it to sharpen up their thuds. Bilardi has been snooping into Albion's affairs. Quietly, of course, but I've been able to determine that most of his activity stems from this area. Let's pop in and say hello, shall we? Not so fast. Hamish isn't in, according to his home security. And before you get ideas, he's rigged his front door to a series of traps designed to delete all of his data and then your life. Not necessarily in that order. Gee, paranoid much? To be fair, you are an armed insurgent trying to break into his flat. Anyway, you should be able to connect to the local grid and use security cameras to disarm his traps. Got it. Na, szállj le. Úgy. Meg is jöttünk. Igen, és most keressük a Bulajit. Hogy mi a neve a csávókámnak. This fellow is rather obsessive when it comes to rigging traps. You could force the traps to unlock by rewiring the power. Of course, easy peasy. Azt hiszem, itt egy... Welcome to Claire and Present Danger, and welcome to fascist London. Don't let that move on the back of your neck disturb you. In time, you'll barely feel it. We have to wake up people. If there was a playbook for setting up a totalitarian police state, Albion would be most of the way through it and working on the epilogue. They certainly took advantage of the fallout from the bombings, didn't they? Preyed on the fears of the city government too. They were only too happy to hand Nigel Cass the keys to the city. Wash the hands to the whole mess. The collar will only get tighter now, friends, unless we do something. We can't wait for someone else to fight back. We are the change. Hol tudunk még átvenni? Oda. Na azért. Ez mindjárt egyszerűbb. Így, azt ott kinyitjuk. Az úgy tovább. Igen, fordítva. Így. Így. Nagyon jó, azt adom vissza, úgy. Úgy. Kész is van. The traps are disarmed. Now, if you go through the front door of the flat, it's much less likely you'll be killed. Legalább nem hal meg a csávókám. Na, és akkor nekünk... Oda kéne átmenni? Oda ám. Gondolom, most be kell menni a szobába utána. De szép ruhád van. Na, menjünk be. Nézzük, mi történik oda benn. Move one more muscle, Chief, and I'll blow the whole place with you in it. All right, let's not get dramatic. Who the fuck are you? And what are you doing in my flat? You with Albion? Ouch. Think more countercultural. What, DedSec? Yeah, right, and I'm Che Guevara. You done? Wait! Just wait! Albion knows you're in London. Killing me won't change that. Fuck me. You're telling the truth, aren't you? Fucking hell, thought I was careful. Fucking idiot, Hamish! Look, Cass is worse than you know. Trust me, we know. Jesus, why else would I be here? Maybe, because Nigel Cass is paying you. That's how fucking mercs work. We want your help. There's no love lost between us and Cass. He's behind the bombings. He tried to end us. Mate, you don't know shit. You have no idea what Cass is and what... Move! Fuck! An Albion squad's closing in on you. I guess you weren't lying about that part. Fuck, thinking. Oh, they... Shit, fine. Table. I'll buy you some time. Just go. Csávókám megoldott a dolgot. Move it, move it! Na,
Merre menjünk? Shit! Don't just stand there. Albion won't be fussed about who they shoot. Bloody hell! Proceed. Moving in hostile direction. This is starting to get serious. Igen, el tudunk menni hajóba. Akkor nem. Át kell oda úszni. Milyen gyorsan úszik? Nem volt túl jó ötlet. Nem jó irány. Oké. Menjünk akkor motorra. Nem jó. Nem volt jó, nem ezt akartam. Meghaltunk. Nem lehet kiállni az a köcsög motorra. Oké, na. Keressünk. Valami búvóhelyet. Bármilyen. Oké, ő meghalt. Na, erre tovább. Control, we're pursuing the suspect. Na, akkor... menjünk el a rendőrautóba. Azt hiszem. Majdnem sikerült összetörni. Rohadjatok meg! Ez így nem lesz jó. Ez így nagyon nem lesz jó. I think all that excitement convinced our new friend Hamish that we need to work together to tackle Cass. He's willing to cooperate. Oké, meg is van. Na, menjünk az Albionhoz. All right, Chief. That was a pretty slick escape. Okay, Tower of London. Hoz kell mennünk, so I'll say this. Ami itt van. Ó, de jó. És ott van itt van egy fényképezős is. Meg van egy hackelős is. Ami azt jelenti, hogy ebben a városban... Na. Ja igen, pont itt néztem körbe, ahol nem tudtam, hogy mit kell lefényképezni talán. Hogy tudunk leggyorsabban oda menni? Hát... talán innen.
Megnézzük azt a fényképezőset útközben, meg megnézzük azt a másikat is. Listen, I've got an inside man, right? A contact in Albion. Says Nigel's got this big meeting happening at White Tower. He'll be talking about a major project he's got planned for London. What we need is an insider on the team. I've always wanted to be in on it, Caper. Okay, first things first. We'll need eyes on the impregnable target, so off you go. I'll crack on with assembling the right... Nekem hogy Marcus Wood. Marcus, hol vagy? Marcus Wood. Aha. Personnel to round out this ragtag bunch of misfits. Ah, shit. Albion cyber security sniffing my proxy IP. Must have traced the detonator signal. I've got to deal with this. Na, akkor először is nézzük meg, hogy... Step out, right now! Ez gyors volt. Na, nézzük, akkor nekünk először menjünk ide. Azt gondoltam, hogy pont rossz irányba indulok el. Ez azért egyértelmű volt. Ja, igen, itt kellett valamit lent lefényképezni. Csak nem tudtam, hogy mit. Nagyon mit szeretnék. Te is meg vagy. Na. Viszont nekem valahol ez lent van. De hogy oda hogy lehet lemenni? Ezt még mindig nem tudom. Viszont fönt. Nem hiszem, hogy ez menne oda le. Nézzük egyszer. Az meg Albionos, ez meg Clan kell is. Csak nem tudom, hogy melyikből lehet oda lemenni. Ebből talán. Mi a bajod? Jó, ő meghalt. Oh, that's fight. Ez azért durva volt. Jó, ő is megvan. No, de az még mindig nincs meg, hogy lehet oda lemenni. Nem? Utána nem lehet bemenni. Innen meg csak fölfelé lehet menni. Ha jól látom. Akkor van a másik épületből. Vagy... Csak nem vettem valamit észre. Az nem az. Az ott mi? Az ott mi az útszélén? Akkor melyik drón? Ja, baszki. Igen, nem vettem észre.
Aha. Igen, merre tovább? Aha, itt áll. Igen, akkor tényleg nem vettem észre. De nem már. Az szép volt. Na, szóval. Őt kell. És hogy hát vele kell lefényképeznünk valahogy. Igen, az Y-nal. Oké, megvan. Király. Igen, akkor igazából én voltam egész idáig balfasz. Menjünk oda. Tell me what we've got, Bags. Schematics for an advanced drone system. Albion call it GOG OS. Catchy. I'll study these and see if they haven't forgotten something. Some exploitable weakness. Never know when it might come in handy. That's a solid idea, Bags. És akkor ez a terület is elméletileg fel lesz szabadítva. Vagyis hát nem, mert utána jön ugye még egy küldetés, és akkor utána lesz csak. De akkor még egyel közelebb vagyunk. De előtte úgyis megcsináljuk ezt az Albionost, mert hogy... Na ez mi? Nagyon tud takedown-olni. Viszont itt valahol van egy maszk. Még hozzá? Nem itt. Akkor kicsit följebb. Hol tudok oda fölmenni? Nem itt. Nem kell mindig mindenkit bántani. Na, viszont itt nekem... Nem tudom, hogy mit kell csinálni. Hol lehet itt bemenni? Be lehet egyáltalán menni valahogy. Nem, itt se. Ja, de ott. Talán a tetőről. I repeat, all units. Hostile in your area. Over. Moving to the hostile's location. Control, we have a visual on the suspect. Nem is van egy maszk. Control, I've lost sight of the target. Over. Nem lehet lesüllyedni valahogy. Nem mindegy. My God! Control, can I get some assistance? Over. Szép volt. In pursuit. I repeat, we are in pursuit. Na, és akkor menjünk följebb. Can anyone see the They went suspect? that way. Find them. Igen. Heading to last known position. Most miért nem tudok lemenni? Azért.
Nézzük. Azt ott meghekkeljük. Igen. És van egy. Right, I'm putting a stop to this. Units fall back. És akkor? Over. Merre tovább? Igen, ott az. Ezt így nem tudjuk fölvenni. Na de ide nekünk kell valahonnan egy kulcs. Aha, az ott van fönn. Oké. Na igen, ezt letöltjük, akkor ki tudjuk nyitni ezt az ajtót. Oké. Igen, de itt nekünk valahogy be kell juttatni egy spider botot. Hol lehet bejuttatni? Itt biztos, hogy nem. Itt se. Itt se. Itt se. Szerintem a tetőről meg nem lehet bedobni. Ó, baszki. Pedig valahogy be lehet jönni, szerintem. Csak nem tudom, hogy hol. Na mindjárt jobb körbenézünk meg kintről. Jó, itt fönt nem. Szerintem. És talán lejjebb. Ó! Az szép volt. Itt még nem. Itt se. Valahol talán. Nem, itt se. Hol lehet bevenni vele? Jaj! Elbaszott. Something's wrong here. Lock it down. I want that hacker found. You hear me? Drone, perform a search. És ott fönt talán. Nem tudom oda földobni. Akkor innen túlról át. De szerintem ott se. Pont az Istenbe lehet. Miért nem találom? Az nem az. Na mindegy, próbáljuk egyszer meg. Es le! Igen. Nem. Fönn nem láttam semmi olyat, ahol be lehetne menni.
biztos, hogy... Megint nem ezt akartam. Ezt akartam megnézni, hogy biztos, hogy ezzel nem lehet megcsinálni. Nem tudom. Egyelőre még mindig nem tudom, hogy hol lehet bejönni. Na jó, most legalább ez is beszorult. Jó, akkor ő beszorult. Az a baj, hogy még nem láttam szellőzőt se ott benne. Se szellőző, se semmi. Na jó, akkor ezt hagyjuk. Na, menjünk tovább. Na, ez milyen messze van tőlünk. Elméletileg, de még jó messze van, úgyhogy inkább autóval megyünk. Mert ez azért még odébb van. Na, menjünk. Van egy autó. Ezt jó elkötjük. Scan it. You're good, go ahead. Oh, awesome. Thank you. No one hurts my family, asshole. Git! Twat face! Mi a bajod? Ne dumálj. Please, stop. No more. Na, akkor... mi az Isten csináltak már? Mi ez a sok verekedés? Jöjj itt az albionzó. Na, most megyünk a Tower of London. De hogy hogyan, azt még nem tudom. Talán itt. Aha, itt. Tower of London. It's very heavily guarded. We can't get in there. I'd like to help, fam, but not just caught a whiff now. With all the CTOS cameras, it'd take him less than 5 to ID me. I ain't risking my pretty face. We need an Albion insider for our caper, one who's willing to turn coat. I've reached out to a contact who works in a nearby pub. Where better to find a bleakly disillusioned anti-hero numbing their conscience with drink, but secretly desperate for redemption. I've let our contact know what we're in the market for, and she's nearby. No. Hát ez valószínűleg nem tetszett nekik. Valahogy be kéne menni. Csak az egy bejárat van. Nem, itt is van egy. Let's fan out! Be quick about it! Oh, my fucking head up! Bocsi. Véletlen volt. They got away! Shit! Na és nekem itt most mit is kell csinálni? Nézzük. Jó.
hiszem, hogy véletlen volt. Aha. Szóval őt kell kinyírni. Jó, meg is van. Ennyit erről. Nem mehetünk is tovább. Na, keresjük meg a kontaktunkat. Seems that manky little nerd was the one who kept diverting relief supplies away from the Burrow to keep everyone in line for Albion. These days you can do a lot more evil with a spreadsheet than a drone fleet. Wonderful. Meg is van. He's basically sorted. Said I could open it too. Azt hittem távolról, hogy egy öreg asszony az. Hello, hello. You lot certainly know how to pick your targets. You do know that Albion have set up their headquarters in there, right? We're making the best of a bad situation. If we don't raid the tower and stop this meeting, Cass will inflict his new project on all of us. That's not my idea of a good time. Pillanatot kérek. Egy fél másodperc és folytatjuk. Itt vagyok, elnézést. Cass, you're right. Nothing good can come of this. Luckily, I hear loads of sob stories working in our pub. And near this place, quite a few from Albion are dissatisfied with the status quo. You turn on the charm, and I'm sure you can get one to join the good guys. We're aware of an Albion employee who might be approachable. I say, I don't like our chances of recruiting someone from Albion. They're jackbooted thugs who regularly murder civilians. If finding a disenchanted employee is really that difficult, humanity's much worse off than I thought. It would also be quite useful to have someone on the inside. For however long that lasts, Nigel's really Igen. good at sniffing out spies. No, merre van. Personal experience speaking. Yeah, not... Ő lesz a kémünk. Ő fog kémkedni helyettünk. Hát ő utál minket. Ő nagyon hülyén néz ki. Igen. Hol vagy? Ott van fönn. Oké. Ó, hogy ez a csaj lesz. Na, és akkor Fatima lesz. What's her story, Bags? Looks like she's a marked woman. Igen, és akkor a Clan Kelly Enforcert kell kiütnünk tulajdonképpen. Ő merre van? Ő messze van. Ez itt Albionos. Oda nem tudom, hogy kell bemenni. Hát akkor ide megyünk gyors utazással. Legalább az a közelben van. Oké. Igen, megkössünk egy autót. Na, merre kell menni? Jó irányba. Lehet, hogy nem mindig kézifékkel kéne kanyarodni. Jobban mennek. The enforcer we're after is here, currently enforcing some poor bastard's head into the pavement. If you take them out, our boxer friend may live to fight another day. Hát, mondom vagyok, hogy... All right, your turn, Spider Chum. Mondó vagyok, hogy... Ezt itt kinyitjuk. Sőt, tudok jobbat. Tudok jobbat. Azt mi ott. Azt mi ott megkekeljük.
Ez egész jól ment. Igen. Na gyertek be. Target spotted. There. Who says violence never solves anything? Now Scar or they'll kill you for sure. Vicces volt. Na, menjünk biztonságba. De szép sapkában. Brilliant bunch of wankers, aren't we? Don't break out the tiny party hats just yet. We might have bought our boxers some time, but once Clan Kenny finds out what happened, they'll almost certainly want revenge. Suggest you warn her. Heading there now. Hova kell most menni? Igen. És akkor találkozunk Fatimával. Ott fenn. Valószínűleg nem jó irányba mentünk, de mindegy. De valószínűleg így rövidebb lett. Okay. Normal. Spread out. Find the suspect. Na, őt is gyors kivégezzük. Bocsi. Esküszöm, tényleg véletlen volt. Oké. Igen. Holy crap! Oké. Még egy megvan. Na, menjünk tovább. Ja nem, először is megnézzük, hogy azok hova mennek. Az itt van benn. Oké. Jó, ezt össze most kikapcsoljuk, így. És akkor erre fogunk kijönni a rabokkal, meg mindenkivel. Igen, nem ide kell. Túl messze van, tudtam. Itt lenni is mászkál valaki. Neki is van kulcsa vele. Jövő merre mehet? Hát
már sem erre. Na, töltsük le. Meg is van. És már itt be tudunk menni. Ups. That's one way to take out the competition. Okay, megvan. Our prospects should be quite pleased by that. We're being contacted by our potential recruit. Patching them through now. If there's any way I can ever help you, just let me know. Best thing you could do is join DedSec. We could use you. Hell yes, I'm in. We have an Albion operative on our roster. We should let them know they're needed. Na. Ez gyorsabb volt, mint gondoltam, akkor nem is kellett végigcsinálni, amit akartam. Aha. Ja, hogy ezt kell kinyitnom. Oké, meg is van. És most bemegyünk a rabért. Szevasz. Na gyere. Gyere. Gyere velem. Akkor ne gyere velem. Itt volt még benn valahol egy hangfelvétel. Ott is van. I imagine this poor bugger was supposed to serve as an object lesson of some kind. Albion decides whether or not you have a right to a trial. Good thing you came around. Well, I'm pleased as punch. Akkor ezt itten feltörjük. Oké, és akkor kimegyünk. Aztán megnézzük, hogy... Majdnem átszaladtam rajta. Na, aztán megnézzük, hogy... hova kell mennünk. Ja, igen, át kell váltanom. Rá. Ó, neki azért vannak fegyverei. Azért na. Azért kemény a csaj. Na, és akkor menjünk az Albionhoz. Hooray! Another friend to raise hell with. Welcome to DedSec. Yes, I'm so ready to help out the cause. Fabulous. No. Nigel Cass's meeting will begin soon. Approach the Tower of London when you're ready. Fehér toronyba kell fölmenni. Hol van a fehér torony? Jó, hogy oda. Oké. Hát akkor menjünk. Na, most legalább van egy csaj, akivel be tudok menni Albionos területre. Nem ezt akartam. Elnézést kérek. If we're lucky, word hasn't spread that you've hung up your jackboots. Just try to put on your meek, harmless, broken by the system face. Oh, and don't forget your uniform. Bemegyünk itt. Erre gyorsabb. Bent is vagyunk. Oké. Szerezünk egy kis zsozsót is. Felugrálunk. Úgy. Itt is felmegyünk. All right, just act normal. Na, és akkor menjünk be a fehér toronyba.
Igen. Azt látom, Looking hogy van sharp. uniformom. Your ex-colleagues won't pay any attention to you unless you let them take a close look. Csak itt nem szabad futni. Ez túl feltűnő, hogyha futok. Ezt felvesszük. Már is erre járunk. I'm going to tell you something, and it's between you and me, completely off the record, yeah? The whole thing's quite disturbing to me. They've got good reason to close off parts of the building, but at the end of the day, it's a load of bollocks. This place is a treasured part of London's history. De ez most mi volt? Én nem mehettem volna oda be. Na, benn vagyunk. A word of caution now we're inside. Any disturbance in here and Nigel Cass will surely cancel his meeting. Avoid being detected by your former colleagues or this operation is a bust. You don't look familiar. Who did this? Nigel won't have anything important on this floor. You seem to know an awful lot about him. Yeah, I was Albion too, if you haven't twigged to that. Me and Cass were close once. Igen, és merre lehet fölmenni? He was bigger than life, fam. Literally a tech genius. And I was just a gearhead kid. I wanted to be like him. That's why I joined up. Seriously? Didn't find out he was a murderous prick until later. Na nézzük, hol lehet fölmenni. Az, hogy ott lehet fölmenni. And Mr. Cass is as determined as ever to make the White Tower as safe as possible. Na, mindjárt fönn vagyunk. An unrelenting force. It's the only way we're going to maintain our status. Kémkednem kell, oké. This door clearly requires a security pass. Brill. Use one of the nearby computers to create your forgery. Be careful. You don't want to know what Nigel does with trespassers. Igen, ide nem tudok bemenni. Ide nem lehet bemenni, csak úgy. El kell jutnom addig a másik gépig. Viszont jó, mert ő most csak is sétálgat. Csak telefonozni fog. Igen. És én meg gyors belapózok ide. Na gyors legyél. It'll take some time for the forgery to be ready. To keep you occupied, I dragged up still images and a recording from an internal investigation into Cass Sr.'s death. Let's see it. Oh, wow. I almost feel sorry for him. But maybe he should have gone through therapy instead of being put in charge of securing London. Yeah, well, Nigel was never close to anyone but his dad. Bolaji. And me, I guess. Never had much faith in people, really. Well, the pass is ready, but rough. If this resistance thing doesn't work out, I doubt you'll make a living as a document forger. Let's give it a go anyway. Nigel Cass awaits. Na, és akkor most már bemehetünk. Mert szereztem Security Pass-t. És bent vagyok. Seems a bit tense. How are you getting on with those metrics? The deadline is coming up quickly. It wouldn't do to miss it. He's presenting to the stakeholders right now. Na, még egy kicsit följebb. És fenn vagyunk. Welcome to Project Themis. Themis. Our new autonomous drones. These drones can identify, isolate, and terminate threats before they can do harm. They can go anywhere. See everything. They could kill a man alone in an alley or in a crowd of hundreds with perfect precision. Themis drones can do what humans have always struggled to. Act immediately and decisively. Szóval így akarják megelőzni a Without your support, I couldn't stand here and tell you. I promise you that with the launch of Project Themis, London will be the first city in the world to be made truly safe.
Mr. Cass, I was hoping you called us all in here today to discuss the ethical issues. No, it's all right. The Commissioner cares, as we all do. I admire his passion and his dedication. Let's talk ethics. Well, for one, Themis goes far beyond Albion's mandate. We really should have more government consultation. I see. Delay the launch so that we can debate and assess the details. We're missing the human element here. I can get the Defence Minister on the line right now. Well, if you feel you must. Fel akar hívni a biztonsági minisztert. Erre lelőtték. It's the human element that got us into this. No more debate, delay, indecision. Understand this. I will not allow anyone, not even myself, to jeopardize Themis. Now, will our friends at Tidus be ready? You are the cornerstone of the project after all. Do you need to consult any outside parties? No. We'll be ready. And just in time. Criminals running our streets. Illegals threatening our families. The police commissioner himself. Assassinated by terrorists. Decisiveness is hard. But here's the best part. Once this decision is made, no more will be required of you. Attention. A building-wide security sweep has been initiated due to document breach. I warned you about that forgery. Your uniform will help. Don't let them get a close look at you. How do I get out of here, Bags? The catacombs, fam. Na igen, merre lehet kijutni. Jó, ő meghalt. Dropped out of sight. I'm going to find you. They can't be far. Find them. Looks clear. We'll check another area. Any sign of the target? You fuckwit. Na, őt is lették downoljuk. Who the fuck is that? Oké, mindjárt kint vagyunk. Oké, na ő is megvan. Na, akkor menjünk tovább. Megérkeztünk valahova. Ó, szóval így szökünk meg. Saw Nigel in action in there, didn't you? Man can be very, persuasive. Sounds like he plans to launch Themis ASAP. And from the way he was talking, I don't think it's the sort of genie that goes back into the bottle. Hát akkor így. Aztán legalább le lehet csúszni. Valami ilyesmi. What the hell?
felé megyek vajon? Oh crap! Az ott mi? Valaki hagyott itt egy kis money. I am not liking this at all. Itt meg valami más hagytak. Szerintem ide nem kéne leesni. Vagy de? Vagy akkor menjünk le. Nem voltam benne biztos, hogy lejjebb kellett menni, de... De előfordulhat. What was that? Itt hogy állhat? Oh. Szóval úszni kell. Akartam mondani, hogy állhat térdig vízben, mikor ott úgy néz ki, hogy megy lefelé a lépcső. Fucking hell. Albion's top secret project is an automated killing machine. And it looks like Cass is almost ready to launch. We have to... Igen, valószínűleg meg kell akadályoznunk azt, hogy a Temis elinduljon. Vagy legalábbis le kell állítani. Wow, my mum would be proud. I'm kicking ass. DedSec is fun. You wouldn't have been recruited if DedSec thought you'd be killed that easily. All right. Thank you, Bagley. I guess. Bagley's interpersonal skills take a little bit of getting used to. Good on you, kid. Na, akkor... el kell lopnunk a sémát. Vagy hogy hát a terveket. Na. Nekünk tovább kell menni. Merre kell tovább menni? Oda kell. Vissza kell mennünk. De itt van valami. Ez micsoda? Dealbreaker. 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 Meg is van. Ez ad egy maszkot. Igen, mi van erre felé még? Azok most nem kellenek egyelőre. Hát akkor... Igen, és az mi? Fekete rák. Menjünk vissza. Menjünk vissza, és akkor nézzük meg, hogy mi lesz a továbbiakban. I'll start the briefing whenever you're ready. Vagy át kéne váltanom a kémcsajra. Vagy nem tudom. Annak jobb volt a pisztoly, az mint hogy erősebb lett volna, mint ez a gépfegyver. Az csak egyet kellett lőni, és akkor meghaltak. Here's what we know about Nigel Cass. Igen, He's Nigel rolling Cass. out something called Project Themis. The lack of information on its own is worrisome. But what little we do know is Cass wishes to remove the human element from law enforcement. We also know he's partnered with Titus, which is never good. Titus does other work with Albion. Nasty shit like autonomous weapons, human targeting algorithms. So Titus is our best lead to fill in the blanks on the secret project, but their security is notoriously difficult to crack. So Hamish has proposed an intriguing solution. Albion's been working on a new microdrone, something my contact told me about. That shit's not even in production yet, but if we get the plans, we can manufacture our own. To get around Titus security? Exactly. They're weird as fuck. Supposed to do maintenance on Albion's other drones, but the smallness of them means they can slip into places nothing else can. Well, there we have it. Our next step is to infiltrate the Albion drone manufacturing lab and get our hands on schematics. And then you lot will have fun little gadgets to break in the ties. Szóval el kell lopni ennek a Titus drónnak a terveit. Ha minden igaz. Igen, a mikrodrónnak terveit kell ellopni. Nem tudunk olyan közel menni. Jó, akkor ez van hozzá legközelebb, és akkor végre megyünk az úton. Aztán majd kiderül. Mondjuk, igen, elfelejtettem váltani, mert nem ajzával akartam.
Váltsunk. I'm sorry. So sorry. Oi, you, get your ass over here. Sure, go ahead. You won't find anything wrong here. Jó, mindegy, ebben most nem avatkozok bele. Most mi van? Urgent call. Possible hostile at your location. Received. Responding to the situation now. Control. Officer needs an ambulance. I need available officers to go on standby. Over. Igen, viszont nekünk végig kellene menni itt az utcán. I've lost the target. User pursuit intervention technique. Nekünk itt egyenesen kéne végigmenni. De ez úgy nem fog összejönni. Ez az. The bollards are up. Target has exited the car, maintaining visual. Igen, nagyon eltűnhettem. You're coming up on the Albion drone facility where the micro drone is being developed. I hope it's worth it. It will be. You're gonna need to disable the security system protecting the R&D lab. Just heard something. Na, akkor itt valahogy át kéne futni. Na, még targoncát is lehet vezetni. Na, ez aránylag könnyű volt. Egyenlőre. Security's down in the R&D lab. The plans for the micro drone will be in there somewhere. Oké, akkor igazán megfordulhatnám. Lehet még olyan kedves. Jó, én is így gondoltam. Igen. Nekem most oda le kell menni. Azt jelenti, hogy ha itt ráugrok a csávóra, akkor az még akár jó is lehet. Aha, de ott van egy ilyen gépezet. Mondtam, hogy jó is lehet. Na és nekem ide kell valahogy bemennem. Don't let the
Igen, na mindjárt megvan. Nyugodjatok meg. Itt a Tidis. I've downloaded the schematics. You can leave whenever you like. Igen, mindjárt kint vagyunk. Na, erre menjünk ki. Timmünk itt elő. Ja. Kimegyünk itt. Nem, mégse itt. Akkor ott a másik oldal. Ezt itt leütjük. Azt ki. És már kint is vagyunk. Oké. Na, ez is megvan. Now that we have the schematics, we can make micro-drones of our very own. Better move fast on that, Bags. We need to get into Tidis ASAP. Shut down Project Themis before Nigel decides to launch. And with what he was saying, we don't have much time. Viszont nekünk szerintem most már van annyink. Itt elég sok mindent tudunk upgrade-elni. Ez mi? Combat Spider Bot. Igen, ezt már megcsináltuk. Ez fog kelleni nekünk. Illetve Gun Jam. Az is jó lehet, a Gun Jam. Jó, meg van a Gun Jam is, és jó. Egyelőre. Jó, nem, ezt még megcsináljuk. Ezt nem kellett volna. Ezt nagyon nem kellett volna, nem tudom, hogy csináltam. De most azt hiszem mindenki akar lőni. Mi nem jó jel. Na nézzük. Nekünk hova kell menni? Ide át. Akkor nézzük meg mindjárt ezt is. És akkor most autóval megyünk egyelőre. Any other patrols have eyes on the suspect, over? Ez talán nincs olyan nagyon, de nagyon messze. Hát csak 900 méter. Az mindjárt itt át kell mennünk itt a hídon. Ha minden igaz. Ja. Át kell kelnünk a Tower Bridge-en. That was so fast. Oh. Szóval ezen a hídon elég meg lehet lépni bárki elől. Lehet, hogyha nem merre jövünk, akkor hamarabb ide érünk, de mindegy. Még lehet, hogy nem az albionos csajjal kellett volna jönni. Mert ők nem nagyon fognak szeretni. Az egyszer biztos. You should be able to find Abby Tran somewhere nearby.
Egy megvan. Még egy megvan. Ó, a köcsögsót is. Rohadnál meg. Azért nagyot ütött. Azért na. Lenne, hogyha... Na nézd ki. Na, nézd ki még egyszer. Akkor most te. Time to put an end to Abby Tran's dealings with Clan Kelly. Take her out. Na gyertek ki. Most mivel nem jöttek ki? De kijött. Abby Tran won't be brokering any drug shipments in that state. Great work. Kronos X was on the verge of becoming a huge problem. You've saved lives by keeping it off the streets. And we've cut off Clan Kelly from their supplier. That should prevent them from selling any more drugs for some time. It will help the city a lot. We're not done by a long shot. But this is a step in the right direction. Oké. Kész is van. Minden is. Na és ez is. Ez meg is van. Meg. Hát jó. Na akkor menjünk tovább. Még hozzá ide. Hát én annyira átmegyek erre, mint a szar. Simán. Milyen jó kis zene. Eddig tartott. We've successfully trialed our first micro-drone, and it's officially as cute as the dickens. I've decided to name it Sebastian. Time to break into Titus. And take away Nigel Cass's newest toy, Project Themis. Bagley, any idea where that name comes from? Greek mythology. Themis was the goddess of divine justice. Na, you know, akkor, the one with the... Akkor nekünk nem is ez kell, hanem a drón kell. Lord. Ooh, that is so Nigel fucking Cass. Nekem a drón kell. Úgy. See, school's useful for something besides social maladjustment. Find the schematics of the building and I'll work out the location of the Themis project. Na, egy takedown. Oké, meg is van. Megint kikapcsoljuk. Hol van ez? Igen.
Oké. Na mindegy. Az legalább megvan, hogy be tudunk menni. Na, akkor egyszer bent vagyunk idáig. Azt is kikapcsoljuk. Ha menekülni kéne. Tudjunk. És az a nagy helyzet, hogy egyszerűbb lépcsőn fölmenni, vagy lehet, hogy ezzel kéne Spider-bottal. Mindegy, megpróbálunk a lépcsőn. Nekem zene, jó? Nekem te ne dumálj. Azt, hogy kikapcsoljuk. Na, mindjárt fenn vagyunk. Kis sétálva egy kicsit lassan. Hey, haven't seen you around before. Bocs. Igen. Ez itt van. Ups. Ez majdnem hangos volt. Hát szerintem őt is becserkészszük. Alá. Bocsi. Na és akkor ezt itt kinyitjuk, és akkor már be tudunk menni az ajtókon. Most akkor bemegyünk. Ja, mit jelezel? Have you looked at the Themis brief, ma'am? Yes, I looked at it before I assigned you to the project. I am quite familiar with what it entails. You must see the ethical implications of this. Themis violates half a dozen laws at least. Those laws don't apply anymore. Or haven't you been paying attention? We're functioning under martial law here. No. Themis is more than just martial law. It's a guillotine waiting to come down on everyone. Look, you have two options. You can do your job, or you can lose your job. Pick one. Have I seen you before? Hál' Isten. Azt mondja, hogy nem látott még ezelőtt. Én sem láttam eddig, de mégsem követem. Look round for anything named Themis. Okay, I'm on it. Well, if I was hiding a top-secret, morally dubious drone project like Themis, I would put it in the secure vault on the lowest level. You will have to hack your way past some pretty serious security, however. The elevator that leads to the secure vault that houses Themis is locked down. You will have to access the bypass terminal to use it. You will require a spider bot. Igen. Igen, ide vissza kell mennem, és oda le. Ahhoz fog kell lenni egy spider-bot, azt mondja. Miért fog kell lenni spider-bot? Ja, azért fog kell lenni spider-bot. Na gyere, spider-bot. Igen. Itt bemegyünk. És akkor nekünk ez fog kell. Hívunk egy liftet. Ez az, lőj meg. Na azért. Azt hittem, hogy még itt most harcolnom kell a végén. De szerencsére nem kellett.
You'll be using Sebastian and the rest of the microdrones to bypass security. But first you'll have to get by that laser array. I suggest a spider bot and steady nerves. Okay, I'm on it. Na nézzük. Mennyire ez egyszerű. Ez még oké. Ott át kell mennünk fönn, azt már látom a rekkek tetején. Our job is not an easy one, but it is an important one. Right now we devote countless hours to intelligence gathering and still things slip through the cracks. We're doing our best, you tell me. We are, but our best isn't good enough. That doesn't sound right. But even we aren't perfect yet. Yeah, don't like that. That strikes a humble note. We make errors in judgment. That's human nature, but we cannot afford errors. We are the last resort to protect the people. Project Themis will dispense justice and protection. It will use data to predict the patterns of crime and abuse. It will let us transcend the faults in our own nature. Oh, bad. They'll have questions, of course, which is fair. It's an extreme measure, and there is potential for abuse, but this is what London needs. Ez az. Most, hogy átjutottam, mehetek vissza. Igen. Ja, hogy ez lekapcsolt, és az miatt kell még egyszer átmenni. Igen, átjön erre az oldalra, majd most megy vissza. Oké. All right, Sebastian, this is what you and your friends have been training for. Time to crash the security grid for Daddy. Megküldtük a mikrodrónokat. Time to try out our microdrone. Let's steal some top secret data. That's the spirit. Should be pretty sick. This is taking too long, mate. Why don't you just shoot the damn door? Ja, hogy ezeket. Wait, I just need a minute. Aha. Megyek már. Oké, megvan. Igen, még lejjebb. Nem, akkor így lejjebb. Igen, így át tudunk menni. Ups. Csináltam meg ilyen bonyolult ezt a gépet. Jaj. Szerintem ehhez nem szabadna hozzájönni. Meleg volt. Ups. Jaj. Majdnem. Oké. Na, ezt sikeresen átlőttük magunkat rajta. Na és ez vajon milyen cső lehet? Jaj, jaj.
Ja, hogy ott a másiknál is meg kellett volna várni még kívül az egész szar. Igen. Nem most megyünk be, hanem most. Várunk egy picit. Most megyünk. Igen, ezt az előzőn is így kellett volna csinálni, csak hát mégse így csináltuk. Aha. A kék az nagyon ráz. Jaj. Uha. Most már nem hibázhatom. Aha, így. Igen. Igen, ez a szélig. Most le. Oké, ide át. És akkor megint be a sütőbe. There are the cores. Destroy them, Sebastian, and for God's sake, be careful. Ja, hagyjátok meg! Lebontok mindent. Ez egy kicsit megsült. Úgy nézem. Ez kész. You've made your father very proud, Sebastian. Oh, right. You should be able to access the Themis project room now. Let's ruin Nigel's fucking day. És akkor most hozzá kell férnem Themisnek a fájljaihoz. London, once a beacon of civility, now a cesspool of lawlessness. It is clear that he can no longer police itself. Fortunately, we don't have to. Welcome to Project Themis. Albion has found a way to apply an existing system, life score, a data aggregator of biometrics, personal information, to our new autonomous drones. These drones can identify, isolate, and terminate threats before they can do harm. They can go anywhere, see everything. They could kill a man alone in an alley or in a crowd of hundreds with perfect precision. Themis drones can do what humans have always struggled to. Act immediately and decisively. Fuck me, I knew it. The life score algorithm. My algorithm. I should have scrubbed it before I left. What do you mean, Hamish? You know how Themis works. No, fam. Well, yeah. This was years ago. We were developing a life score algorithm for what Cass called a peacekeeping system. Supposed to identify vulnerable civilians, not target them. Jesus.
So in theory, Themis could be programmed to target anyone based on any number of parameters. Exactly. That's the way Cass thinks. Genius, but twisted. We have to stop this. And I know how. We delete the life score data and Themis is done. Jesus. Alright, fine. Jesus. Feltöltjük a vírust. Done. Yes. Yes, we'll have the award ceremony another time. Get out now. Ezt nem lehet szétvenni, ez megsemmisíthetetlen monitor. Na menjünk ki. Elméletileg lent kinyitottunk mindent, úgyhogy csak ki kell sétálni. Ha minden igaz. Jó, ki sétál. Oké, akkor ez is megvan. This may be entertaining. I've intercepted an audio transmission from Nigel Cass. No more excuses. This is my city, and I will not have DedSec ruin my plans for it. Themis was poised to change London, the world. And this group of... Hamish fucking Balaji? I want them all. They made you all look like fools. They walked calmly into the White Tower, and no one, not one of you, stopped them with all our vaunted security measures. So do any of you have anything to say? Nothing. Well, everyone, and I mean everyone in the organization, will be revetted immediately. Someone help them, that's certain, and we will root them out. This time, we will get them all. Well, that's about done it. Cass is gonna steam about this for a while. No more life score, no more Themis. You did it. We did it together, Hamish. And we still need your help to take down Cass for good. What do you say? Not much of a joiner, fam. Considering how my days at Albion ended. But I'll be keeping watch on them and Cass. Maybe feed you lots of intel. And there's still the question of Zero Day. Remember them? Completely gutted DedSec 1.0. Cass had a hand in that purge, Bagley, and in the bombings, so we'll gladly accept any help. Na, ez is kész van. Oké, és akkor az Albion chapter, az kész van. In the last adventure of Detective Bagley and his occasionally helpful human sidekicks, we discovered that a billionaire tech mogul and a war profiteer both had secret plots to exploit human suffering and murder thousands. A shocking twist, I know. Speaking of the people we most suspect, Mary Kelly's slave trade is bound to be any day now, and we also just received a distress signal from a coffee shop of all places. Maybe the Wi-Fi's down or something. Doesn't sound relevant, Bagley. Yes, obviously there's more to it than that, but I knew I had to make a joke where you just tune it out. I've marked both leads on your optic. Na, akkor nézzük. Igen, vissza kell menni a bárba. Azt hiszem az egyik talán. Spy Games. Szóval, hogy a Spy, akkor lehet, hogy ezzel valaki megcsinálni. This is Strain. Ő merre van? One of our servers is being pinged constantly from the White... Igen. Jó, na mindegy. Akkor ez lesz a következő, ez hol van? Jó, akkor majd. Ja, hogy itt vagyunk lent Lambertben. A propagandát kell szétverni, ott igen, ott meg fényképezni. Az meg nem tudom micsoda. Meg kell hackelni valamit. Jó.
Hát már akkor ennyi fért bele, innen fogjuk majd folytatni következő alkalommal. Minden jót, sziasztok!